Te nem tudod, s nem tudják még sokan, pedig igaz. Mert minden igaz, amire nem mondhatod rá biztosan, hogy nem igaz. Igaz, hogy valahol, valamikor, valahányszor feljött a hold, a fő-főszikla mohos tetején egy kis fiú kobold ült és dobolt, mintha csak bábjátékerők táncoltatnák a dobverőt. S köréje gyűltek mind a többiek, szakállas rút manók, habókapók, pillangószárnyú elfek, dérceg, lidérceg, tündérek és boszorkák, békaszolgák, faunok, driádok, leányvirágok, és még egy raj nem létező, meg egy csapat nincs, és egy nagy sereg sose volt, sose van, sose lesz. A fő-fősziklán pedig fenn a tompa fényben, mint lila gomba gubbaszkodott a kis kobold, s dobolt. Először halk szívdobbanást, másodszor harkálykoppanást, harmadszor futó őszpaták dobaját, negyedszer égő ágropogását, ötödször mennydörgés gúl-gúl moraját, hatodszor csak azt, hogy tam-tam-tatam, mert olyan kedve volt. Milyen? Amilyen ő a kis kobold. És úgy általában milyen egy kobold? Hát pajkos. És a ruhája? Kék. Haja? Csimbókos és gubancos. A hangja? Buborék. És van, amelyik énekel? Van. S bukfencezik? Haj, de még mennyi. S repül? Azt nem. Repülni nem tud, mert szárnya sajnos sose nőtt, és ezért irigyli a szitakötőt. És dobol, ugye? Csak egy dobolt, a holdas. És ha nem látta fenn a holdat este, ment, s megkereste? Vagy sírt, unatkozott? Beszélgetett, főleg mióta barátja lett egy kis bagoly fióka. S húhogott ő is? Persze megtanult. Bár nem könnyen, a sok-sok húhogástól néha azt hitte már, hogy megbolondul. És miért nem a bagoly tanult meg koboldul? A kis bagoly. Ó, ilyen tudományhoz még kicsi volt az, nem elég komoly. S vajon miről beszélgetett húhogva a kobold és a kis bagoly gyerek, ha este lett? Az éjről. Mindig? Mindig. Különös, és nem sugdoloztak, nem titkoloztak. Nem, csak beszéltek. Az éjről? Igen, mindig, soha másról. Soha. Mindig az éjről.